Ez az Aktuális, a Szolnok Televízió hírmagazinja. Jó estét kívánok! Térfigyelő kamerarendszert állítanak hamarosan üzembe a Széchenyi lakótelepen. A városrész jövőjéről is szó esett a Zöld Házban tartott lakossági fórumon. Mindjárt jönnek a részletek, most a nap további fontos hírei, először röviden. Új logó és imázsfilm összefogásra szólítják a megye turisztikai vállalkozói. Jóleső segítség sörfesztivált szervez a soproni Szolnokon. Együttműködést sürgetnek, az autizmusról tárgyaltak a mai konferencián. A széchenyi lakótelepet érintő, már befejezett, folyamatban lévő és tervezett fejlesztésekről tartottak lakossági fórumot tegnap a Zöld Házban. Egyebek mellett a hurokutak, a Zöld Ház, a Piros iskola felújításáról és a Széchenyi gimnázium kémiai laborjáról is beszélt Szalai Ferenc polgármester. Szeretnénk érdeklődni, hogy lesz valamilyen fejlesztés az elkövetkező években az extrém sportoknak Szolnokon, mert nagyon sokan vagyunk, és nincsen igazából semmi használható pálya. Egyedül, ami itt van kint a Széchenyin, hátul, de az meg nagyon kevés ennyi embernek. Voltak itt a sportpályák fejlesztése, voltak itt a járdák állapota érdekelt kedden a Széchenyi lakótelep fejlesztési terveit bemutató lakossági fórumon. Az összejövetelen bárki szabadon kérdezhetett a városrész önkormányzati képviselőjétől, illetve Szalai Ferenctől, akik részletesen beszámoltak a területet érintő elképzelésekről. Próbálunk valami megoldást kitalálni az ő problémájukra. Elsődleges az lesz, hogy körbe fogjuk keríteni ezt az extrém pályát. Épp a holnapi nap folyamán fogunk kimenni a hivatal dolgozóival, és megnézzük a problémát, megvizsgáljuk, és természetesen fogjuk is orvosolni az elkövetkezendő hónapokban. Az előző években a lakótelepen több autómosót adtak át, felépült a görög katolikus templom, illetve 1000 panellakás vett részt a panelprogramban. Az önkormányzat a jövőben is kiemelt figyelmet fordít a városrészre. Fontos a széchenyi fejlesztésben a Zöld Ház felújítása új tornateremmel, illetve a Széchenyi gimnázium teljes rekonstrukciója, nyílázáró cserékkel. Nagyon fontos, hogy a Széchenyi gimnáziumban egy új laboratórium épült meg, egy új laboratórium, amely a fizika-kémia oktatást segítik a későbbiekben. A közbiztonság állapotát érintő kérdések mellett a járdafelújítások is szóba kerültek. Járdákat szeretném nagyon, hogy felújítsák, mert eléggé rossz állapotban vannak. És ezt nagyon szeretném tényleg, meg a közbiztonságot, amit még nagyon szeretnénk itt a Széchenyi lakótelepen. Az elmúlt években a Széchenyin körzeti megbízott irodát hoztak létre, illetve a rendőrök munkáját a polgárőrök is segítik. A Széchenyi program keretén belül gyakorlatilag föl fogjuk újítani az összes hurokutat, utcákhoz tartozó hurokutat, illetve az összes járdarészt. Közbiztonsággal kapcsolatban annyit tudok mondani, hogy kialakítottunk egy körzeti megbízotti rendszert, körzeti megbízotti irodát a Széchenyi városrészbe, illetve a polgárőrök, illetve a rendőrök együtt járőröznek. A terület önkormányzati képviselője szerint a közbiztonság további javulását fogja hozni az a térfigyelő kamerarendszer is, amelyet rövidesen kiépítenek. A városrész lakosainak kiemelten fontos a várhatóan október-novemberben újrainduló panelprogram, amellyel akár 40%-os hődíj megtakarítást is el lehet érni. Új logóval és imázsfilmmel reklámozza a térségünk turisztikai értékeit a megyei önkormányzat. A pályázaton elnyert összegből finanszírozott komplex turizmusfejlesztési program keretében ma kerekasztal beszélgetésre várták az érintett szakembereket. Második alkalommal ültek össze a megye turisztikai szakemberei, hogy térségük érdekeit szem előtt tartva együtt dolgozzanak az Alföld szívének vonzóvá tételén. Jász-Nagykun Szolnok megye értékeit csak is együtt, nem pedig egymással versengve lehet hatékonyan kiajánlani. A stratégia lényege az összefogás, melynek különösen fontos szerep jut az előttünk álló években. 2014-20-as uniós fejlesztési ciklusban sokkal több sikert tudunk elérni, ki tudjuk használni azokat a lehetőségeket, ami a Tiszában, Tiszatóban, a termálfürdőkben van, tehát azt gondolom, hogy a turizmus szempontjából is nagyon nagy lehetőség előtt áll Jász-Nagykun Szolnok megye, és ez már csak rajtunk múlik, hogy ki tudjuk-e használni. A kerekasztal beszélgetésen bemutatták a megye elektronikus idegenforgalmi cégérének számító Alföld szíve logó felújított változatát, valamint annak a honlapnak a tervezetét, mely leváltja a Tiszainform még meglévő, ám egy ideje már nem frissülő portálját. A Partnerek vagyunk projekt keretében elnyert 20 millió forintból eddig is számos vidékfejlesztési, agrár és turisztikai program valósult meg. Ez utóbbi kapcsán egy összefoglaló dokumentum is született, melyet a hónap végéig lehet véleményezni, hangzott el a megyeházán.
Sörfesztivált szervez a Soproni Szolnokon, hogy átadják a Soproni Jóleső Segítség program támogatására nyáron gyűjtött összeget az Ökumenikus Segélyszervezetnek. Az álláskeresők munkahelyhez jutását szakmai tanácsadással, képzésekkel segítő szervezet 10 forintot kapott minden korsó soproni sör árából. 3 hónap alatt több mint 100 millió forint gyűlt össze. Magyarországon az elsődleges célkitűzésünk az az, hogy ne csak átmeneti segítséget tudjunk nyújtani a bajba kerülteknek, nélkülözőknek, hanem valódi esélyt, kitörési pontokat tudjunk kínálni a szegénységből. Ebben nyújt segítséget a Heineken Hungária. Az Ökumenikus Segélyszervezet Igen programját bemutató kisfilmben jól látni, hogy az álláskeresők praktikus tanácsokat kapnak, az ezzel foglalkozó irodákban pedig mindenki számára a kvalitásaihoz illő legalkalmasabb munkát keresik. Lökést kaptunk mi is a Heinekentől azzal, hogy most országossá kiterjeszthetjük ezt a tevékenységünket. Tehát ezért Szolnokon, Miskolcon, Sopronban és Budapesten ilyen irodát fogunk nyitni. És ezeknek az irodáknak, ennek a módszernek az alkalmazása lesz a feladata. A nyáron 3 hónapon át minden egyes frissen csapolt soproni sör árából 10 forintot adományoztak a Heineken Hungária és az Ökumenikus Segélyszervezet összefogásával megalapított Soproni Jóleső Segítség programnak. Az összegyűjtött támogatás meghaladja a 100 millió forintot. Segítséget szeretnénk nyújtani azoknak, akik munkát keresnek. Nehéz feladat, ezért kell olyan szervezet, akik vezetik őket, egyengetik útjaikat, energiát adnak számukra, támogatják őket a kezdeti lépésekben, és megkönnyítik az elhelyezkedésüket. A munkahelyek teremtése és annak megtartása az egyik legfontosabb teendő, mondta Szalai Ferenc. A polgármester hozzátette, óriási segítség ez azok számára, akik dolgozni szeretnének. Szolnokon is küzdködünk ezzel a problémával, bár itt a munkanélküliség eléggé szépen elindult efelé, mint az országban is érzékelhető ez természetesen. De azt gondolom, hogy mindig kell az a segítség, hogy akik állást keresnek, azoknak legyen lehetőségük a legkönnyebben megtalálni. Minden segítség jó. Hol van munka, mit kell tenni annak érdekében, hogy hozzá lehessen férni, ha állásinterjú van, hogyan kell arra felkészülni, egyáltalán hogyan kell viselkedni. Nagyon sok probléma adódhat ez ügyben. Ez a forrás többek közt ezt is segíti. Czomba Sándor példaértékűnek nevezte a kezdeményezést. Az államtitkár elmondta, majd 400 000-rel többen dolgoznak jelenleg Magyarországon, mint 4 évvel ezelőtt. Teendő azonban még van, hiszen cél, hogy hazánkban 5 millió embernek legyen munkája, tette hozzá. Egy olyan fontos területről van szó, ami Magyarországon én azt gondolom, hogy minden ember számára az egyik legfontosabb kérdés, hanem a legfontosabb kérdés, mert ha munkahelyem van, ugye akkor annak örülök és bízok abban, hogy nem szűnik meg, ha pedig nincs munkahelyem, akkor ugye azon aggódom, hogy mikor tudok elhelyezkedni. Tehát az álláskeresőkkel való foglalatosság az egy meghatározó jelentőségű kérdés Magyarországon, a magyar állam számára. A sajtótájékoztatón azt is bejelentették, hogy a 100 millió forintos támogatásról szóló csekket jövő héten szombaton adják át Szolnokon. A Soproni ugyanis sörfesztivált szervez a megyeszékhelyre. Az ingyenes rendezvénynek a Hiltér ad majd otthont. A kilátogatókat a habzósörök mellett a szolnoki fúvószenekar Karamell és az Ergo is koncerttel várja, de az Ökumenikus Segélyszervezet Igen programját is megismerhetik az álláskeresők. A következő percekben helyi választással kapcsolatos hírünk következik. Számos beruházás elkészült az elmúlt időszakban Szolnokon, érdekes módon épp a kampány idejére, kezdte tájékoztatóját Szilágyi Sándor. A Munkáspárt képviselőjelöltje hozzátette, a kapkodás miatt azonban nem sikerült minden a megfelelő minőségben. Ha én képviselő leszek, folytatnám úgy, hogy minden kampány nélkül folyamatosan csinálni a dolgokat. Hát nagyon sok helyen vannak különösképpen lakótömbök közti járdák, utak, Mátyás Király út, Tököli út csatlakozásánál hatalmas kátyuk vannak. Mártírok útja, Templom utcán, a járdán hatalmas kátyuk vannak. Még megemlíteném, ami szinte minden választásnál már 2002 óta folyamatban van, a Tárház környéke. Nagy Sándor szintén a járdák állapotát kifogásolta. A jelölt a panelházak felújítását is célul tűzte ki. Nagyon sok az idős ember, és nagyon sok az úgynevezett panelház, aminek a hőszigetését meg kell oldani. Én, mint építész, tehát ha bekerülök a programba, illetve megválasztanak képviselőnek,
abban az esetben ezt fogom erőltetni a panelházaknak, és az, hogy minél olcsóbban hozzájussanak az idősek. A másik pedig nagy program, ugye az utaknak, a járdáknak a karbantartása. A belvárosi utakat nagyon szépen felújították, ám akad olyan utca is Szolnokon, ahol 1960 óta nem végeztek rekonstrukciót, ezen pedig sürgősen változtatni kell. Zárt a tájékoztatóját Nagy Sándor. Első alkalommal keresték fel Szolnokot a második Rákóczi Ferenc általános iskola rajtlingeni partner iskolájának diákjai és tanárai. A Hermann Hesse reálsuléval 2 évvel ezelőtt vették fel a kapcsolatot, de hivatalossá ebben az évben vált. Áprilisban a rákóczisok jártak Szolnok német testvérvárosának iskolájában, most pedig ők viszonozták a látogatást. A delegációt ma Szabó István alpolgármester fogadta a Városháza dísztermében, ahol a megyeszékhely történetéről beszélt, bemutatta a várost, egyúttal reményét fejezte ki, hogy a kapcsolat tovább épül és gazdagodik. Zalaegerszeg után Szolnokon tartott fórumot az Autisták Országos Szövetsége. Az érdekvédelmi szerveződés országos hálózat létrehozását tervezi, és szorosabb együttműködést sürget a vidéki tagszervezetekkel. Ezért hívták meg a szülők mellett a szakembereket és intézményi vezetőket is. A becslések szerint 100 000 autista ember él ma Magyarországon. Nincs már olyan iskola, ahol ne tanulna autista kisgyermek. Az integrációt jogszabály teszi lehetővé, sok helyen azonban hiányzik a szaktudás, így kirekesztődik a gyermek. Az előkészítetlen integráció nagyon gyakran oda vezet, hogy kirekesztődik az autista gyermek az iskolából, amiben nincs hibás gyakorlatilag a történetben, mert a közösség számára legalább olyan nehéz egy autista kisgyermeknek az elfogadása, az ő különbségeinek a kezelése, mint amennyire neki nehéz az, hogy beilleszkedjen egy közösségbe. Hiszen autizmus esetén éppen a szociális készségek, a társas kapcsolatok és a kommunikáció sérült. Ezért tartja égetően fontosnak az Autisták Országos Szövetsége egy országos érdekvédelmi hálózat létrehozását. Régóta szükségét érezzük annak, hogy felépítsen az Autisták Országos Szövetsége egy olyan hálózatot, ami a területi kiegyenlítetlenségeket ellensúlyozza, lefedi, mert a szolgáltatások, a szaktudás, az érdekvédelmi csoportok, szülőcsoportok, azok teljesen esetlegesen vannak jelen az országban, szigetszerűen, egymással sem mindig van kapcsolatuk. Nagyon nehéz így az érdekvédelmi feladatokat ellátni egyrészt, másrészt pedig sokkal hatékonyabbak tudnánk lenni, és ki tudnánk egészíteni egymást, illetve a kapacitások, a feladatok azok eloszlanának. Az együttműködés kialakítása rendkívül fontos, ezért hívtak meg a családokon túl intézményeket, hivatalokat, mert a kapcsolatépítést is rendkívül fontosnak tartják. Autizmussal élő gyermeket nevelni sosem volt könnyű, és nem is lesz soha. Nem tud az intézményrendszer arra a szintre eljutni, hogy ez egy könnyű feladat legyen. Az tény, hogy az ellátórendszer sokat fejlődött az elmúlt 20 évben. Sok olyan tudást halmoztunk föl, amelyek már átadhatók, amelyek segíthetik a szülőket is. Ezért is tesz meg az AOSZ mindent azért, hogy a vidéki tagszervezetek modellértékű országos hálózatba fejlődjenek a közeljövőben. Újabb segítséget kapott Melinda, 25 éves szívműtéten átesett édesanyja. A fiatal nő most falfestéket kapott otthonára, ugyanis nem csak esztétikai, hanem higiéniai okokból is ráfér a felújítás, kisfiát pedig tornazsákkal lepték meg a Humán Szolgáltató Központ munkatársai. Szóhoz sem jutok, ezt ismételte Melinda az újabb felajánlás láttán. A fiatal beteg édesanyja és családja eddig élelmiszert, ruhaneműt, olajkályhát kapott a Szolnok Segít program keretében. A Humán Szolgáltató Központ munkatársai most újabb adománnyal érkeztek, melyet a Rotary Klub ajánlott fel Melindának. A bemutatkozó kisfilmben is kiderült, ugye, hogy a lakást szeretnék egy kicsit komfortosabbá tenni, felújítani, ezért úgy gondoltuk, hogy akkor egy kis festékkel is támogatnánk most a családot, úgyhogy azt gondolom, hogy így a konyha, illetve a hálószobának a festésére ez elegendő lesz. Melinda otthonában hosszú évek óta nem volt komolyabb felújítás. A tiszta környezetre pedig szívbetegsége miatt is szüksége van. Konyha lesz legjobban, hát a szobára is reméljük, hogy adandó alkalom is rákerül és meg lesz csinálva.
A tornafelszerelésnek megint örülünk, mert az ugye, hogy atlétikás, tesire jár, ugye, ezek meg focira, úgyhogy ezek nagyon jó jöttek. Boldogan mutatja új tornazsákját Gábor, a 11 éves kisfiú. Van benne még egy pulóver. Kaptam egy tornagatyát. Kaptam egy pár zoknit. Kaptam még egy pár zoknit. És kaptam egy pár tornacipőt. A kisfiú felszerelt iskolatáskáját is a program keretében kapta. Gábor minden apróságnak örül, a családnak azonban most leginkább egy hűtőre volna szüksége. Egy hűtőre. Igaz, az agregátor nem tudom mennyire bírna el egy kisebb hűtőt, ha lehetne, mert megfőzök 2 napra, de földön tartom, ugye az ételt, de nem mindig marad meg, az az őszinteség. Tehát megfőzöm, és vagy sikerül belőle lenni magyarul, vagy nem. Tehát és ha az megromlik az étel, akkor magyarul kenyeret kell, hogy együnk. A családnak szüksége volna még tartós élelmiszerre, a kicsiknek, a 11 éves kisfiúnak, és a 4 éves kislánynak pedig ruhaneműre. Titokzatos idegen szólt egy a Tiszában sodródó testről, a rendőrök azonnal a nyomába eredtek. E különös esetről olvashatnak az Új Néplap holnapi számában, mely a hamarosan induló panelprogramról is ír. Kedves nézőink, Önök a Szolnok Televízió hírösszefoglalóját, az aktuális látták szeptember 24-én szerdán, most a legfontosabbak még egyszer röviden. Térfigyelő kamerarendszer kiépítésére tettek ígéretet a Széchenyi Lakossági Fórumon. Új logóval és imázsfilmmel reklámozza térségünket a megyei önkormányzat. Sörfesztivált szervez a soproni Szolnokon, a részletekről a Városházán számoltak be. Kedves nézőink, ma is jelentkezünk Választási Téma című műsorunkkal, melyben azok az egyéni választókerületi képviselőjelöltek mutatkoznak be, akik éltek a szerkesztőségünk nyújtotta lehetőséggel. A választókerületek sorrendjét sorsolással döntöttük el, ma a 12-es körzet jelöltjei számítanak figyelmükre. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, beszámolóinkat továbbra is megtalálják az interneten, friss hírekkel csütörtökön a szokott időben jelentkezünk. Kellemes estét kívánok, viszontlátásra!